Petőfi Sándor, Pató Pál úr. Mint elátkozott királyfi, túl az óperencián, él magában, falujában Pató Pál úr mogorván. De más lenne itt az élet, ha egy ifjú feleség. Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Roskadó félben van a ház, hámlik le a vakolat, s a szél egy darab födéllel már tudj Isten, hol szalad. Javítsuk ki, mert ma holnap pallásról néz be az ég. Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Puszta a kert, ehelyett a szántóföld szépen virít, termi bőven a pipacsnak mindenféle nemeit. Mit henyél az a sok béres? Mit henyélnek az ekék? Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Hát a mente, hát a nadrág, úgy megritkult, olyan hogy szúnyoghálónak is már csak szükségből volna jó. Híni kéne a szabót, a posztó meg van véve rég. Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Életét így tengi által, bár apái nékie mindent oly bőven hagyának, soha nincsen semmije. De ez nem az ő hibája. Ő magyarnak születik. S hazájában ősi jelszó. Ráérünk arra még.